Let's Jó estét kívánok mindenkinek, Néveli Árpád vagyok, és üdvözlök mindenkit a webinárium sorozatunk, vagy online előadás sorozatunk első részén. Az első részben összefoglaljuk több a Dukaszkopi főbb, Dukaszkopi Europe elsősorban főbb szolgáltatásait. Átnézzük a weboldalat, hogy a főbb információk hogyan és miként érhetők el, és egy demószámlán keresztül pedig a következő részekben be is fogjuk mutatni, hogy a fő platformunk, a JForex 3-as miként működik. De az előadásnak a célja, hogy ne egy, mondjuk egy másfél órás előadás során rohanjunk át mindenen, hanem szépen kicsit esetleg részletekben menőben is áttekinthessük a Dukaszkopi palettáját, valamint elsősorban ugye a JForex platform működését. Kezdjünk is neki a dolognak. A Dukaszkopi Europe-ról lesz szó, ahogy itt láthatják a képernyő közepén. Ugye a Dukaszkopi Europe, mi is a Dukaszkopi Europe? A Dukaszkopi Europe a Dukaszkopi Bank, tehát egy svájci bank, egy genfi székhelyű svájci banknak a lányvállalata, amely ugye az Európai Unióban székel és innen működik, Lettországból, Rigából, és ugye itt a helyi felügyelet hatája alatt áll, míg ugye ugyanazokat a szolgáltatásokat tudja nyújtani, mint az anyacég, a svájci Dukaszkopi Bank. Na most, amit szeretem volna az elején megjegyezni, nyugodtan bármelyik cégnél lehet számlát nyitni, ez egy nagyon gyakori kérdés szokott lenni, hogy esetleg Magyarországról csak a Dukaszkopi Europe-nál esetleg lehetséges a számlanyítás, vagy mehetnek-e az ügyfelek, az érdeklődők a Dukaszkopi Bankhoz is. Nyugodtan bármelyiknél lehet számlát nyitni, amelyik tetszik. Nekem esetleg, hogyha van kérdés, akkor lehet közvetlen írni. Az e-mail cím az arpad.neveri@dukaszkopi.eu lenne. És nagyon szívesen válaszolok a feltett kérdésekre. Hogyha valakinek sürgős kérdés lenne itt a mostani előadás során, akkor itt a baloldali chat ablakban tudja ezeket feltenni. Hogyha további kérdése merülne föl, esetleg az előadás későbbi megnézése után, mondjuk a YouTube-on, akkor nyugodtan e-mailben felteheti közvetlen nekem a kérdést, majd az előadás, tehát a rögzített verzió leírásában ott lesznek a főbb elérhetőségek, ahol meg lehet minket keresni. Rendben. Menjünk is akkor az első részünkre. Hogyan is néz ki ez a honlap? Most a honlap ugye alap 4 fő, 5 fő részből áll igazából, hogyha nézzük, tehát 5 fő menüből, az egyik, ami a forex kereskedésre vonatkozik, itt ugye egy hosszabb menüsort látunk, itt megnézhetjük az általános feltételeket, a kereskedés ugye vonatkozó specifikus feltételek, esetleg a bónuszokat, milyen platformok elérhetők, és további hozzáadott információkat is át lehet ugye itt venni. Amit ezek közül majd megnézünk itt a mostani előadásban, az az általános tulajdonságok és a befizetési lehetőségekre vonatkozó rész, valamint ugye az ügyfélvédelemre vonatkozó rész ebből a szekcióból. Mellette található a bináris opciók szekció, ugye, ahol külön a bináris opciókkal lehet ugye bináris opciókról elnézést lehet tájékozódni, demószámlát, élesszámlát nyitni, és itt a bejelentkezés alatt a bejelentkezést magát is megtenni. A CFD menüpont, ez egy teljesen ugye a CFD instrumentumokra specializálódott része a weboldalnak. A nagy része le is van fordítva magyarra, az angol megjelenések ellenére, de tehát ezekre vonatkozóan nincsen külön kereskedési felület.
Ez ugyanúgy a Forexen keresztül, Forex felületen keresztül elérhető, amit ugye meg is nézünk majd a JForex 3-as felületen keresztül, hogyan működik esetleg a CFD-knek és a kereskedése. A negyedik menü ugye ez a B2B, ez partnerséget esetleg lehet, hogyha valaki ilyen szintű kapcsolat iránt érdeklődne, vagy esetleg lenne, aki érdeklődik ugye az ő baráti köréből, ismeretségi köréből a Dukaszkopi iránt, akkor például a közvetítő programot meg lehet nézni, és esetleg ismerősök, vagy távolabbi ismerősök ismerőseinek lehet ajánlani a Dukaszkopit, és ezért ugye bizonyos mértékű visszatérítést tudunk biztosítani, de hogyha valaki részletesebben szeretne erről tájékozódni, akkor vagy ezt a honlapon, ugye itt megteheti, de akár nyugodtan nálam is érdeklődhet. A rólunk, ugye ez értelemszerű, itt az általános a cégről és a céggel kapcsolatos általános információk jelennek meg, például gyakran ismételt kérdések formájában, vagy ugye a cég története, pénzügyi beszámolók, hogyha valaki ugye erre kíváncsi, ami ugye fontos is szokott lenni némely esetben, hogy a döntési folyamat során, hogy milyen hátterű a cég, mennyire biztonságos ugye az adott cég. Az elérhetőségek és ugye különböző nyomtatványok is ezen keresztül nyithatók meg. Na most ugye itt a céget említettük, hogy ez a Dukaszkopinak, a Dukaszkopi Banknak a leányvállalata, itt ez röviden össze is van foglalva, hogy a Dukaszkopi Europe konkrétan miről szól, és itt a Dukaszkopi csoport történetét is lehet látni. Ugye itt a Dukaszkopi Europe 2011 óta működik, viszont maga a bank és brókercég az 2004 óta, sőt maga a márka az még ennél is öregebb, vagy akár régebbi, bár annyira azért társadalmi nem öreg még. De igyekszünk ezt folytatni, és a lehető legmagasabb szinten is reméljük, hogy azért a 20 éves, de legalább a 15 éves jubileumot is meg fogjuk érni. Rendben. Akkor amit szerettem volna, visszamegyünk ugye a fő oldalra, mit látunk itt. Itt ugye értelemszerűen a bal oldalon ugye látjuk a demo éles számlanyítására vonatkozó gombokat. Értelemszerűen, hogyha valaki ki szeretné próbálni demóban a felületeket, megnézni, miről is szól ez, akkor ezen keresztül megteheti. Az éles számlanyítás pedig ugye ugyanezt jelenti, csak a végén nem virtuális, hanem valódi pénzzel való kereskedést jelent. A kártyás befizetésre vonatkozóan egy rövid rész, amíg ugye közvetlen arra a felületre visz minket, és közvetlen elérhető ugye oldalak, a fontosabb oldalak. Ezek is megjelennek itt a honlapnak a fő oldalán. A jobb oldal, ami érdekes szokott még lenni, és nagyon sokan ugye elsőként, amikor kapcsolatba kerülnek a Dukaszkopival, akkor efelől érdeklődnek, hogy milyenek a spreadek, milyenek ugye az árfolyamok, hogyan alakulnak. Na most ezt mind alapból, tehát hogyha valaki följön a dukaszkopi.eu oldalra, akkor ezt meg tudja nézni. Ugye alapszinten, hogyha beírjuk azt, hogy dukaszkopi.eu, próbáljuk is ki, akkor elnézést itt közben elírtam. Akkor angolul jelenik meg, de ugye az oldalnak már van egy magyar verziója is, amit itt az English-nél lévő menüre kattintva, ugye, és abból kiválasztva a magyart tudjuk előhozni. Ugyanaz jelenik meg magyarul, és itt láthatjuk ugye az árfolyamokat, az éppen ugye megjelenő devizapárokra, esetleg CFD-kre, ugye az eladás és a vételi árfolyamot, valamint az ugye az aktuális spreadet az adott devizapáron. Hogyha szeretnénk ezt élőben nézni, tehát ahogy változik, akkor itt a live mód vagy élő módra kattintva tudjuk ezt elindítani, és már láthatjuk is, hogy változnak az árfolyamok is élesben. Látjuk az árfolyam változásokat, amik ugyanúgy a platformon keresztül is történnek. Rendben.
Tehát ez volt az árfolyamokra, ugye angol quotes-ra vonatkozó kis magyarázat. Mellette lévő táblázatban, ugye, ami szintén egy gyakori kérdés, milyenek a spreadek éppen, tehát átlagban hogyan alakulnak. Na most itt ezt meg tudjuk nézni. Szintén itt a főbb devizapárok jelennek meg, valamint a leggyakrabban kereskedett CFD instrumentumok. Három része időszakra bontva, ugye az európai kereskedési időszakra, az amerikai kereskedési időszakra és az ázsiai kereskedési időszakra bontva, ugye különböző devizapároknál különböző gyakoriságot, esetleg ugye nagyobb likviditást jelent, mondjuk egy európai párnál, például egy euró-forintnál, valószínűleg nem az ázsiai lesz a legfőbb kereskedési időszak, ami ugye számunkra az éjszakai és kora reggeli órákat jelenti. Itt a táblázat alsó részén ugye láthatjuk, hogy ez egyelőre angolul jelenik meg, ugye itt a főoldalon láthatjuk, megnézhetjük a spreadeket napi, havi vagy negyedévi bontásban is, hogy hogyan alakultak. Hogyha szeretnénk megnézni a többi devizára vonatkozóan, például mondjuk egy euroforint vagy egy dollárforint pára, akkor rákattintunk a show full list, tehát a teljes lista mutatása, megjelenítése gombra, és egyből átnavigál minket az oldal a teljes listához, ami ugye már magyar nyelven is elérhető. Itt több mindent ugye be is tudunk állítani, tehát egyrészt tudunk keresni az adott instrumentumra, ugye itt minden benne van, tehát CFD instrumentumok és a devizák is. Például, hogyha meg szeretnénk nézni a forintos párokat, akkor beírjuk, hogy HUF legegyszerűbben, ugye, és láthatjuk, hogy éppen az elmúlt napon, tehát március 21-én hogyan alakultak a spreadek ebben a ezen a napon, ezekben az időszakokban mi volt a legalacsonyabb és a legmagasabb spread, de ezt vissza is nézhetjük akár egy negyedéves távlatra, hogy hogyan voltak. Emellett hozzá is adhatjuk még, ahogy itt alul látható, a díjakat. Egy kicsit el van csúszva az oldal itt a magyar miatt, nem feltétlenül minden esetben kompatibilis, ugye, ami szép nyelvünkkel az angolra méretezett oldal. De a díjak azt jelenti, hogy a spreadhez alapból hozzáadhatjuk a Dukaszkopi által ugye felszámolt kereskedési költséget. Erre nem sokára ki is térünk külön. És tehát nem csak a spreadet, hanem egyszerre ugye a teljes költséget láthatjuk, megtekinthetjük, ami az adott kereskedést mondjuk érinti. Tehát, hogyha a legnagyobbat szeretnénk venni, akkor kiválasztjuk a 35/52-es verziót, és már is láthatjuk, hogy ezzel kiegészítve mondjuk mennyi volt a spread az elmúlt negyed évben, tehát mennyit kellene fizetni ebben az esetben, ugye pipben kifejezve. Ugyanezt megnézhetjük ugye külön párokra bontva, hogyha az élő árfolyamokra megyünk, hogy éppen hogyan a mai napon mondjuk hogyan alakul a forintnak az árfolyama. A mi kereskedésünkben bekapcsolva az élő módot láthatjuk éppen az aktuális változást erre a két devizapárra. Ugye egyelőre ez a kettő érhető el a forinttal. Reménykedem azért, hogy hamarosan már a svájci frank is hozzáadásra kerül, és hogyha most már új ugye devizapárokról beszélünk, akkor a CFD-hez demóban már hozzáadásra került ugye a bitcoin amerikai dollár ellenében árfolyama. Egyelőre demóban, de hamarosan ez az éles számlán is bevezetésre kerül, és természetesen erről majd külön értesítést is fogunk küldeni, hogy miként lehet ugye ezt a bitcoint használni, a bitcoin CFD-t. Rendben, ezt átnéztük, akkor ahogy említettem, menjünk is az általános információkra, ugye itt a számlanyítás, a számlákkal kapcsolatos információk áttekintésére. Ugye a Dukaszkopi elsősorban ugye forex és bináris kereskedés végzésére nyújt lehetőséget, és saját platformján keresztül.
A minimum, ugye a befizetés, amit kérünk, ami szintén egy gyakori kérdés, az $100 ennek megfelelő összeg, tehát többé-kevésbé 25 és 30 ezer forint körüli ugye kezdőletét, amit mi kérünk a számlanyításnál, és ez ugye azt biztosítjuk, tehát hogy mindenkinek ugyanazok a feltételek lesznek, tehát a spreadben nincs változás, a letét mértékétől függően ugyanaz a végrehajtási procedúra, tehát teljesen automatikus STPLC-n végrehajtással működünk, tehát nincsen emberi közbeavatkozás, és emellett a többi több ugye számlavezetési deviza is elérhető ebben az esetben, többek között például ugye a forint, de láthatjuk ugye itt a, például a főbb devizákat megjelenítve, és több esetleg kicsit talán egzotikusabb európai devizával megspékelve. Az általános leírást ugye itt találják, tehát forex kereskedés, forex LCN számlák általános tulajdonságok. És emellett ugye itt közben a baloldali részen lehet tovább navigálni, hogyha valaki a befizetési lehetőségekre, esetleg a margin vagy fedezeti követelményekre lenne kíváncsi, vagy mondjuk a swap overnight, ugye napon túli megtartással kapcsolatos információk érdekelnék, akkor ezt mind itt a baloldali navigációs menüben megteheti, de ugyanúgy ugye a honlapról forex kereskedés, forex LCN számlák alatt láthatók ezek. Ugye itt megjelenik egy összeg, hogy milyen a tőkevédelem, tehát az ügyfelek letétjei milyen módon ugye, kerülnek biztosításra. Itt van egy mondat erre vonatkozóan, hogy 20 ezer euró összegig vannak. Na most ezt egy kicsit bontsuk is ki, hogyha rámegyünk itt a bal oldalon Forex kereskedés ügyfélvédelem menüpont alatt, akkor egy szépen leírt és összefoglalt ugye, információcsomagot találunk az ügyfélvédelemmel kapcsolatban a Dukaszkopi részéről. Itt, amit mindenképpen fontos kiemelni és megjegyezni az, hogy a Dukaszkopi Europe ugye nem bank, tehát nem banki státusszal rendelkezik, mint az anyacége, ugye a Dukaszkopi Bank, ahogy ez a nevében is benne van, hanem egy úgynevezett sima, ugye broker cég. Emiatt a Dukaszkopi Europe-nál elhelyezett letétek 90%-ig, tehát a letétek összegének 90%-ig vannak biztosítva, amelynek a maximum összege 20 ezer euró lehet. Ugyanez a Dukaszkopi Banknál, az anyacégnél 100 ezer svájci frank, mivel ugye ott bankról beszélünk, és emiatt tehát ez a bevával ugye egyenértékű szervezet vagy alap ugye ezt kéri meg, ezt követeli meg ennek a befizetését. Ami még kérdés szokott lenni szintén, az, hogy melyik felügyelet alá tartozik a Dukaszkopi Europe. Ugye itt ez a helyi, a lettországi pénzügyi felügyelet alá, ez lettől a rövidítése FKTK, angol FCMC. Ugye itt ez a pénz és tőkepiaci felügyelő bizottság, ami alá ugye a Dukaszkopi Europe is tartozik, és ennek megfelelően alakítottuk ki ugye ezeket a ügyfél védelemre vonatkozó előírásokat. Még egyet szeretnék ezzel kapcsolatban megjelölni a negatív egyenleggel kapcsolatos információkat, ami a Dukaszkopi Europe-nál következőképpen működik. A negatív egyenleg, hogyha ez előfordulna a kereskedési számlán, akkor ugye korábban ezt ki kellett vagy ki kellett volna egyenlíteni, hogy valaki ilyen szituációba került, ugye a Dukaszkopi Europe felé. Na most ez tavaly augusztus 10-től már nem így van, tehát nincsen kötelezettség a negatív egyenleg kiegészítésére, tehát ezt a Dukaszkopi Europe kiegyenlíti nullára, és utána tehát egy további letét elhelyezésével ismét aktív lehet a kereskedési számla, hogyha éppen mondjuk egy olyan piaci mozgás lenne, ami az egyenleget leviszi
negatívba, akkor ettől nem kell félni, tehát nem kell fizetni, hanem ezt a tukaszkopiálja ugye nulláig. Rendben, ezeket akkor sikeresen átvettük, amit szerettem volna még külön megemlíteni. Az egyrészt a bónuszprogramok, mivel ezzel kapcsolatban azért volt elég gyakoriak a kérdések, hogyan és miként működnek. Most a bónuszprogramok ugyanarra a sémára vannak felhúzva, tehát egyrészt a minimum követelmény az, hogy letéti tranzakció legyen az utolsó a számlán, tehát nem pénz visszahívás, hanem letét, és ezután a letéti tranzakció után 30 napig lehet majd jelentkezni az adott bónuszra. Itt van három bónusz, az évfordulós, a kedvezmény bónusz és az egyenleg bónusz, különböző arányokban ugye biztosít ez extra fedezetet, vagy visszatérítést, tehát extra pénzt a számlán, viszont amiben még egyezik mind a három bónusz, hogy megvan határozva egy forgalmi követelmény ezekre vonatkozóan, ami általában az egyenleg, tehát a bónuszra jelentkezés pillanatában az egyenleg, a bónusz összege megszorozva egy előre meghatározott értékkel, és akkor ezt a forgalmat kell egy év alatt teljesíteni, ahhoz, hogy a bónusz a végén ki lehessen venni. Hogyha ez nem teljesítődik, semmi nem történik, a bónusz összege az törlésre kerül, és nincsen semmiféle kötelezettség ezen felül a bónuszra vonatkozóan. Még ami megemlítésre került, ugye a pénzkivétel, tehát a visszautalás, ez is, hogy hogyan működik, meg is nézzük, és röviden át is beszéljük, hogy miről van szó. Ezt megtaláljuk az erre vonatkozó információkat, vagy információk egy részét, ugye itt a díjszabás menüpont alatt, tehát rólunk díjszabás kereskedési díjak. Itt tudjuk ezt megtekinteni. Ez elsősorban ugye a kereskedési költséget mutatja be, tehát amit a dugaszkopi felszámol a forex kereskedés során. Ez hogyan is alakul? Na most a számlítás során ugye ez a kereskedési jutalék a különböző három összességében, különböző kategória alapján kerül az adott számla besorolásra a jutalék szempontjából. Az első, ahogy látjuk, a nettó letét, a második az aktuális egyenleg, a harmadik pedig a kereskedési forgalom az elmúlt 30 napra vonatkozóan. Ha nettó letét tehát vesszük, tehát ami nettó letét, tehát a befizetések mínusz a kifizetések, és ebből kapjuk meg, hogy éppen mekkora az a kategória, amiben a számla esik. Hogyan is néz ki, tehát ez egy kicsit összezavaró lehet ez a táblázat, amit megjelenik a honlapunkon. Tehát akkor egy rövid magyarázattal szolgálnék, hogyha valakinek esetleg további kérdése lenne, mondom, e-mailben nyugodtan meg lehet engem keresni, és akkor küldök akár egy kicsit személyre szabottabb magyarázatot is a jutalék működéséről és ennek felszámolásáról. Viszont, hogyha valaki bátrabb is szeretne saját maga ezt kitapasztalni, akkor itt a honlapon, hogyha lejjebb görgetünk, akkor van három példa erre vonatkozóan. Viszont menjünk vissza, akkor adok egy rövid példát, vagy egy rövid példán keresztül bemutatjuk, hogy mi is fog történni. Hogyha valaki betett mondjuk 1000 dollárt letétnek, akkor ugye itt az 5000 dollár alatti kategóriába kerül, tehát 35 lesz az a kategória, amiben a számla esik. Mit is jelent ez? Ugye itt az a 35, az azt jelenti, hogy 35 dollár 1 millió dolláros kereskedésre vonatkozóan ez a tranzakciós költség végső soron. Tehát, hogyha van egy, szeretnénk nyitni mondjuk egy 1 millió dolláros, ami, hogyha valaki MT4-et használt korábban, akkor egy 10 standard lotos pozíciót, akkor ennek a megnyitásáért 35, és a lezárásáért 35 kerül felszámolásra. Amit fontos megjegyezni, hogy a
szám, a pozíciónyitás, az, és ezáltal ugye a jutalék mindig a pozíció adott, tehát az adott pozíció elsődleges devizájában értendő. Tehát mit is értünk ez alatt? Ha euró-dollárra kereskedünk, nyitottunk egy 1000 euró számlát, és azt mondjuk, hogy szeretnénk akkor venni, kihasználva a maximum tőkeáltétet, rendelkezésünkre álló tőkeáltétet, 1 százat például, akkor nyitunk ugye egy 100 000-es, tehát egy standard lotos pozíciót 1000 dollárral, akkor ebben az esetben, amit fizetünk, elnézést, 1000 euróval nyitottuk ezt a számlát, tehát amit fizetünk euró-dollár esetén, mivel az adott devizapár elsődleges devizájában számolódik ugye az jutalék, tehát 3,5, mivel ugye ez az összeg 1 millió, tehát 10 lotra van megadva, de hogyha egy lotot nyitunk, tehát 100 ezeret, akkor ugye ez is arányosan változik, tehát 3,5 eurót fogunk fizetni annak a megnyitásért, és ugyanúgy a lezárásért 3,5 euró, tehát összesen 7 euró egy-egy lotos euró-dollár pozíció költsége, 1000 eurós letétel. Tegyük fel, hogy ez növekszik, tehát sikeresen kereskedünk, akkor, és ez egyenleg eléri az 5000-et, akkor automatikusan ugye átvált ugye az egyenleg alapján a már kedvező kategóriába. Hogyha ez a forgalom még ennél is nagyobb volt az elmúlt 30 napban, akkor még kedvező kategóriába válthat át, vagy hogyha további letétet érzünk el, akkor az automatikusan szintén ezt megváltoztatja. Ez a jutalék kategória minden kereskedési nap végén átnézésre kerül, tehát automatikusan megnézzük, hogy mi a számla éppen melyik kategóriába, vagy kategória alapján ugye melyik számhoz tartjuk, vagy melyik ugye új jutalék rátát tudjuk alkalmazni, és ezek közül a legalacsonyabbat fogjuk alkalmazni. Ezt külön majd a platform bemutatása során meg is nézzük, hogy hogyan alakul a kereskedési kimutatások alatt. Ugye említettem a visszautalást még, ami szintén ugye itt található erre vonatkozó információ, valamint a számlavezetési költséget is szerettem volna ide belevenni. Tehát a visszautalás, tehát a pénzkivét, az elsősorban banki átutalással történik. Ugye a Dukascopy Europe-nál. Tehát a saját bankszámlára ki lehet utalni az összeget, amelynek fix díja van, tehát az utalt összeg mértékétől független. Ez a főbb módja. Emellett van egy másik módja is, egy közvetett módja a pénzkivétnek, ami a testvércégünkön, a Dukascopy Payments-en keresztül érhető el. Erre most nem térnék egy külön, hogyha valakit érdekel, akkor nagyon szívesen segítek, és biztosítok alapinformációkat a Dukascopy Payments-ről, de meg lehet nézni esetleg az ő oldalukat is, a dukascopy.bank. per EU címen. A visszautalások, tehát a kiutalások a számláról, ugye, mint említettem, ezek közvetlen saját bankszámlára történnek. Itt a honlapunk azt írja, hogy ingyenes, visz, ami igaz is, tehát a Dukascopy Europe maga nem számol fel ezért díjat, viszont a számlavezető bankunk, az anyacégünk, ezáltal a Dukascopy Bank, igen. És ennek a díja az euróban 7,5, dollárban 10, viszont forintban, mivel azért nagyon sok forint letétünk még ugye nincsen, ez forintban 5500 forint, tehát itt lehet látni, hogy ez ott van egy majdnem dupla annyi különbség a visszautalás díját illetően. Tehát, hogyha valaki, teszem azt, visszautalna 100 dollárt, akkor is ugyanúgy 7,5 euró, vagy 10 dollárt fizet, és hogyha visszautalna mondjuk 100 000 dollárt, akkor is ugyanennyit fizet. Amit fontos megjegyezni a visszautalásoknál, hogy mindig, tehát figyelembe kell venni ezt a díjat, és értelemszerűen, tehát akkora összeget utalni, amiből ugye ez a díj levonható. Ettől függetlenül viszont nincsen
minimális összeg, amit ki lehet venni, tehát amíg teszem azt mondjuk várni kell, hogy ezt elérje az egyenleg, és utána lehessen kivenni, tehát akár mondjuk egy dollárt is ki lehetne venni, hogyha mondjuk az ember megfizeti mellé azt a 10 dollárt a visszautalásért. Tehát itt normális alaplogikát érdemes alkalmazni, hogy hogyan működik ez. Viszont a számlavezetés, ami még egy érdekes és gyakran kérdezett ugye, téma, gyakran érdeklődnek utána. Ugye az ügyfelek hogyan is, miként működik, kell lefizetni a számlavezetésért. Ez a következőképpen működik. Itt a honlapon látjuk, hogy 0-tól 40 euró lehet az éves díj ügyfelenként. Igen, tehát az ügyfelenként, nem egyes számlánként, tehát hogyha valakinek van, teszem azt, két forex és egy bináris számlája, akkor ez nem számlánként értendő, hanem egyszerre az egészre vonatkozik. Hogyan is néz ez ki? Először is a számlanyítástól számított egy évig, tehát az első évben a számlák teljesen ingyenesek. Akár kereskedik rajta az ember, akár nem. Egy év után válik érdekessé ez a dolog, mert egy év után, hogyha a számlán van egy letét, akkor valamiféle letét teszem, azt mondjuk 100 euró, és éppen nem kereskedünk, akkor fél év után egy 20 eurós díj kerül felszámolásra. És hogyha a második fél évben sincs semmi, de van letét, akkor még egyszer 20 euró felszámolásra kerül, tehát ez a 40 euró éves díj, ez két részletben kerül felszámolásra. Viszont, hogyha ez alatt a fél év alatt legalább egy darab kereskedést csinálunk, akár bináris opciókon, akár forex számlán, akkor ez a díj nem kerül felszámolásra. Tehát ezzel ezt el lehet kerülni, és emellett még, amit szerettem volna megjegyezni, hogy ha nincsen egyenleg a számlán, tehát nulla a számla egyenlege, akkor szintén negatívban nem megy a számla egyenleg, hanem automatikusan bezárul. Amit később, hogyha valaki szeretne, akkor újra lehet nyitni. Rendben. Az utolsó részéhez érkeztünk a mai előadásunknak, ez pedig egy demószámla megnyitása és a bejelentkezési ablaknak az áttekintése, hogy hogyan és miként ugye kell vagy lehet bejelentkezni a különböző Tukaszkopi platformokba, bár ez egyesített, ugyanaz a típus jelenik meg az összes saját platformunkon. Demószámlát hogyan tudunk nyitni? Hogy itt vagyunk ezen az oldalon, akkor nagyon egyszerűen Forex kereskedés menüre megyünk, és a feketével jelölt demo számlanyítása gombra kattintunk, vagy akár visszamehetünk a főoldalra, és látjuk ugye itt a nagy demo számla nyitása gombot. Ha rákattintunk, akkor ugye felugrik egy rövid űrlap, ahol ugye megadhatjuk, hogy mekkora egyenlegre, milyen devizával, milyen tőkeátétellel szeretnénk ugye ezt megnyitni. A demószámlák 14 napig érvényesek, tehát egy hozzáférés. Ez általában azt mondják, hogy ugye ez kevés valóban, tehát hogyha esetleg valaki most kezdene a kereskedést, akkor vagy még ugye kezdőbb szinten áll, akkor ez valóban nem elég. Viszont bármikor lehet új demószámlát nyitni, tehát a számláknak a száma nincs korlátozva, tehát nyugodtan ugyanazok az adatokkal lehet regisztrálni. Ez nem fog semmiféle korlátozást kiváltani. Akkor nézzük is meg, hogy hogyan néz ki. Nyithatunk akár most már forintban, 100 ezer vagy akár 1 millió forintot is betettünk, de nyissuk mondjuk 250 ezerrel, ami hozzávetőlegesen ugye egy 1000 dollár vagy 1000 dollár körüli, inkább összeg egy picit ugye alatta van. Beírjuk keresztnevünket, vezetéknevünket, ékezetek nélkül ugye egyszerűbb, tehát ezzel el tudjuk kerülni, hogy esetleg a demószámlát hibásan vagy ne nyissa meg ugye a rendszer. Beírjuk az e-mail címet, telefonszámot,
és az országot is kiválasztjuk, itt értelemszerűen megyünk a Magyarországra, de tehát bármit ki lehet választani, tehát ebből nem lesz külön probléma. Nyelvet, és ugye egyúttal nyithatunk bináris opciós számlát is, hogyha ezt kipipáljuk, hogyha nem szeretnénk hozzáférést a bináris opciókhoz, akkor nyugodtan üresen hagyhatjuk, elfogadjuk a feltételeket, és rákattintunk a demo számla megnyitása gombra. Ezután, hogyha a számlánk megnyílt, akkor kapunk egy visszaigazoló üzenetet, hogy a bejelentkezési adatokat megkaptuk az e-mail címen, és hova kell kattintani a bejelentkezéshez. Tehát egyszer ide is kattinthatunk, ami egyből minket átvisz majd a bejelentkezési ablakra, ami szintén itt a jobb oldali login gombbal elérhető, amit meg is fogunk nézni. Itt mellette, hogyha nézzük is az e-mailenket, akkor már van is egy demo számlánk. Itt egy picit összefolyik szintén ugye a magyar miatt a felhasználó felület és maga a demo számlának a felhasználó neve, ezt korrigálni fogjuk természetesen. A legegyszerűbb módja, tehát hogyha a Forex CFD számlát szeretnénk használni, akkor ide kattintunk, és ez elkezdi nekünk akkor futtatni majd az oldalt, ami ugye angolul jelenik meg, szintén átválthatunk magyarra, és már is akkor az úgynevezett bejelentkezési oldalt tudjuk megtekinteni, amit, hogyha visszamegyünk ugye itt az előző oldalra és információkra, akkor ugyanígy el tudjuk ezt a bejelentkezési oldalt érni a login gombra kattintva, de a link ugye a demo számlás e-mailben is benne van. Ugyanaz vonatkozik a bináris opciókra, hogyha erre kattintunk, akkor azt közvetlen oda navigál minket, majd a böngésző. Ilyen platformok is érhetők el, vagy elérhetők a Dukaszkopinál. A fő platformunk ugye JForex 3, amit a következő részekben részletesen át fogunk nézni, bogarászni, hogy milyen funkciók is érhetők el benne. Emellett ugye föl lehet telepíteni közvetlen, tehát egy telepítő fájl letöltésével a JForex-et, ami ajánlott, tehát ezzel ugye ki tudjuk kerülni, hogy külön mondjuk a javát le kelljen tölteni, esetleg nem megfelelő az operációs rendszerünk az a fájlhoz képest, amit letöltöttünk, tehát ez automatikusan ugye kiválasztja, vagy a rendszerhez kiválasztott ugye fájlt fog letölteni, tehát elvileg problémának nem szabad lennie. Emellett nyugodtan lehet ezt Apple, tehát Mac operációs rendszeren is, vagy hogyha valakinek ugye kedve támadna, akkor Linuxon is használni. A telepítő mellett le lehet külön tölteni például egy úgynevezett JNLP, ugye Java fájlt, amin keresztül is ugyanúgy lehet indítani. Tehát hogyha valaki nem szeretné telepíteni a platformot, akkor nyugodtan bármikor leindítható ez a weboldalról is. Na most a JForex 3-asnak van egy webes verziója, ami egy böngészőből futtatott ugye, verzió, amit mindjárt meg is nézzünk a bejelentkezésen keresztül. A JForex-nek régebbi verziói is elérhetők, hogyha valaki esetleg azt szokta meg és azt szeretné használni, valamint magának a webplatformnak egy korábbi verziója szintén elérhető, ami a legegyszerűbb ugye asztali platformunk jelenleg. Emellett ugye Apple mobilkészülékekre és Android operációs rendszerrel rendelkező mobilkészülékekre is van külön alkalmazásunk, amit ugyanerről az oldalról le lehet tölteni. De nézzük is akkor meg gyorsan ezt a JForex Web 3-as demo bejelentkezését. Ez is már elérhető magyar nyelven, ahogy ezt hamarosan látni fogjuk. Itt angolul megjelenik, a language nyelv részen kiválaszthatjuk a magyart, és már is magyarul jelenik meg számunkra a platform bejelentkezési felülete, és később ugye természetesen a platform is. Ez a demo bejelentkezési felület, ugye itt PIN kódot külön nem kell beadni.
A PIN kód az csak éles számlán szükséges, tehát demo számlán bőven elég a felhasználó név, amit innen a gyorsaság kedvéért inkább kimásolok. És tehát a PIN kód az demo nem szükséges, csak éles számlán, de mindjárt ezt is átveszük. Az emlékezzen rám, ez ugye megjegyzi az adott készüléken a bejelentkezési adatokat, tehát egy demónál nem feltétlenül olyan nagy dolog, viszont éles számlán azért oda kell figyelni, hogy éppen van esetleg más, aki hozzáfér ahhoz a számítógéphez, esetleg ahhoz a telefonhoz vagy tablethez, és ha igen, akkor nem feltétlenül ugye szükséges ezt használni, de ugye mindenkinek a saját belátására és saját felelősségére van bízva ennek a használata, ami ugye a bejelentkezést megkönnyíti valóban. Ugye a bejelentkezésre, hogyha kattintunk, akkor be is visz ez minket a platformba, ami a JForex 3-asnak ugye egy böngészősített verziója. Amint ugye megjelent, akkor, ahogy látjuk, teljesen ugyanúgy néz ki, mint a JForex, viszont kisebb, kevesebb, kicsit kevesebb ugye erőforrás felhasználása szükséges ennél a platformnál. Jelentkezzünk is ki, és akkor nézzük is meg, ezt bezárjuk, és nézzük is meg, hogy akkor a JForex 3-as ugye élesben, ahogy említettem itt a PIN kódot, hogyan néz ki. Bejelentkezik, bejön nekünk a felület, akkor már is láthatjuk, szintén magyar nyelvre át tudunk váltani. Beírjuk a felhasználó nevet, ugye, amit kaptunk, ugye ez éles számlánál, tehát itt lehet látni a környezet live, hogy ez az élő vagy éles környezet. Felhasználó nevet, jelszót beírjuk, ugyanitt is elérhető az emlékezzen rám funkció, tehát ezt be tudjuk kapcsolni, hogyha szeretnénk éles számlánál is. Hogyha valakinek esetleg a jelszó nem lenne meg, elfelejtette volna, elhagyta a papírt, ahova leírta, kitörölte esetleg az SMS-t, amiben ezt leírta, semmi probléma. Itt erre a linkre, hogyha kattintunk, akkor az átnavigál minket egy jelszó, vagy jelszó és PIN kód újrakérési oldalra, ugye reset oldalra, és itt a felhasználó név és az e-mail cím megadásával ezt újat tudunk kérni. A PIN kódról szerettem volna még pár szót ejteni, ugye ezzel kapcsolatban azért szintén szokott kérdés felmerülni az érdeklődők és az ügyfelek részéről. Mint említettem, demóban nem kell használni, ez csak élesen működik, és kötelező, valamint a PIN kód a következőképpen néz ki, tehát maga a PIN kód használta. Ugye itt látjuk ezt a numerikus felületet, az 1-es, 2-es és a számok 0-tól 9-ig, mindegyiknél van több átsatírozott ugye, szám. A biztonsági kódok azok ezekből az átsatírozott számokból fognak kikerülni, amit ugye a PIN kód alapján tudunk majd meghatározni. Tehát, hogyha a PIN kódunk 1, 2, 3, 4, akkor a biztonsági kódot a következő módon írjuk be, megnézzük, hogy az 1-es mellett mi van, ott egy 4-es, beírjuk. Megnézzük a 2-es mellett mi van, ott egy 0, beírjuk. Megnézzük a 3-as mellett mi van, hát ez egész érdekes, de valószínűleg ez 7-es lesz, a 7-es, beírjuk. És a 4-es mellett két szám van, ugye 6-7, beírjuk azt, hogy 6-7. Vagy hogyha a 8-as is lenne, akkor beírnánk a 3-9-est. Ehhez. Ugye ez a kombináció 5 percig él, hogyha valakinek esetleg nem sikerült volna semmi probléma, nyugodtan újra lehet tölteni, és akkor már egy új kombinációban szintén a PIN kód alapján. Tehát, hogyha 1, 2, 3, 4 a PIN kódunk, akkor ezen a 3 számon végigmegyünk, vagy 4 számon végigmegyünk, és a biztonsági kódot beírva bejelentkezünk a platformba. Rendben, ennyi lett volna a mai első előadásunk. Itt átvettük a főbb funkcióit a bejelentkezésnek, a weboldalnak, és megnyitottuk ugye a demószámlánkat.
A következő rész jövő héten, szerdán, tehát március 28-án lesz, ugyanebben az időben, tehát magyar idő szerint este 6 órakor, és akkor pedig elkezdjük a platformnak a bemutatását, ugye a JForex 3-as platformnak a bemutatását. Addig, hogyha valakinek kérdése lenne, akkor nyugodtan fölteheti nekem e-mailben, az arpad.neveri@tukaszkopi.eu címen, vagy címre elküldve. Az előadást rögzítettük, ugye ez a YouTube csatornánkra, a Tukaszkopi YouTube csatornájára felkerül, és egy emlékeztetőt majd küldünk a következő részről a hétfői napon, amelybe már bele fogjuk tenni ennek az előadásnak a rögzített verzióját is, ugye, ami a YouTube-ra, ahogy említettem, fel fog kerülni. A következő témák hogyan is alakulnak, a következő jövő heti előadásban átvesszük a pozícióknak a beadását, tehát ugye megbízások elküldését, ezek teljesülését, hogyan tudjuk ezeket a megbízásokat kezelni, milyen megbízásaink lehetnek, és maga ez a pozíció, vagy megbízás küldési panel miként funkcionál. Az utána következőben átnézzük a chart funkciókat, a JForex platformon hogyan is működik maga a chart, mit lehet vele csinálni, mi elérhető, és amit ugye a charton csinálunk, esetleg hogyan, miként jelenik meg a platform más részeiben. Ezután átvesszük a platform általános funkciója, tehát a menüt, és kitérünk külön a kimutatásokra is, hogyha valakinek ugye nem lenne minden tiszta azokkal kapcsolatban, mivel ugye azok egyelőre csak angol nyelven érhetők el. És az utolsó záró részben, ami április 18-ára van egyelőre tervezve, abban a bináris opciós platformot fogjuk röviden áttekinteni, és a kérdéseket, amiket mondjuk itt az előadások során önök feltesznek, akkor azokra is igyekszem itt élőben, vagy ugye később videóban válaszolni. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, további kellemes estét kívánok, és találkozunk jövő héten. Viszontlátásra, viszonthallásra!